Vargyas község északi részében a mellettünk elcsordogáló Vargyas patak mellett vagyunk. A Vargyas vize innen ered a Dél-Hargitából. És kialakít itt fönt a határnál, Hargita és Kovászna megye határánál egy szurdokvölgyet, egy keskeny, mészkő szurdokot. Ezt a jégkorszak összes korszakaiban mindenütt barlangokat alakított ki, jobb és bal oldalán is, a mészkőbe, ami könnyen oldódik, a kálciumkarbonát tartalmú mészkő, és ezek a jégkorszaknak az összes interglaciálisba, tehát a glaciális korszakok, az eljegesedés korszakok, és a 4 eljegesedés korszak között volt az interglaciális, amikor fölmelegedett az idő. Akkor a Vargyas kidolgozta ezeket az apró barlangokat, és pontosan emeletszerűen mindenik, amit kialakított, látni lehet. Körülbelül egy olyan 116 barlangot eddig sikerült az elmúlt évtizedeknek a során feltérképezni. A Román Akadémia törvényei szerint Romániában barlangot csak annak a mélyedésnek lehet nevezni, amelyik 14 métert meghaladta. Tehát a 14 méter alatti barlangok, azok fülkék, kőfülkék, úgynevezett gróták. A barlangok pedig a 14 méteren kívül. A 116 attól függ, hogy kinek a felmérését olvassuk, a speológiai irodalomba, ebből a legnagyobb az Orbán Balázs barlang. Ezt a barlangot Homorodalmási barlangnak neveztek, mert az a hely, ahol a barlang van, a Vargyas pataknak a bal oldalán, az már Homorodalmás községnek a területe, ez pedig Hargita megye területén van. 15 kilométer a járatainak az összhossza. 1960-as évek elején megalakul egy önkéntes barlang, tani egyesület, barlangász egyesület Baróton, és azoknak a tagjai elhatározták, hogy elnevezik a legnagyobb székelyről ezt a nagy barlangot Orbán Balázs barlangnak. Azért, mert Orbán Balázs a Székelyföld leírásának az első kötetébe, ahol Udvarhely megyét írja le, mert a barlang Udvarhely megye területén volt, akkor egy székelyudvarhelyi mérnökkel felmérette a Homorodalmási barlangot, és azt a Székelyföld leírásába közli. Tehát ő volt az első, aki nagy szórásba a köteteibe bemutatja a barlangot. Ezért oda elhelyeztek egy emléktáblát Orbán Balázsnak a születése és halálozási évfordulójáról, és a barlangnak a térképét. Ezt a barlangot aztán a történelmi időkben minden más és más rendszernek a barlangkutatói leírták, és valamit még belőle felfedeztek, lerajzoltak. Ilyen volt például Motl Mária, aki a 4 éves magyar világban 1940 és 44 között a Homorodalmási barlangban az évezredek során felhalmozódott denevér trágyába, amit tudományosan, mivel nagyon magas a foszfortartalma,
azt tudományosan guánónak neveznek. A barlangi állatok, akik elpusztultak, akár emlős állatok, akár mások, azoknak a csontjai elég jól megmaradtak ebbe a guánóba, a denevér ürülékbe, és ezeket a barlanghoz kapcsolódó állatoknak a csontjai alapján Mottl Mária leírta legelsőnek a homorodalmási barlang és a környékén lévő barlangok akkori gerinces állatvilágát. Ennek is van egy aktív része a barlangnak, ami olyan mélyen folyik a mészkövekbe, mint amilyen mélyen van a freatikus vízrétegnek a színe. Befolyik, eltűnik a Vargyas-pataka majdnem mind a barlang alatt, az aktív új alagútján végigmegy, és a Szurdokvölgy alsó felén pedig vízkelet formájában nagy sunggal megjelenik, ahol eltűnik, azt a népek víznyugatnak nevezik azt a helyet, ahol megjelenik újra, az pedig vízkeletnek.